Ilyen a hang. Nem! Jó mindenki. Nem! Mit akarsz itt? Jaj! Büdös lesz, egész héten a konyhában vagyok, és még itt is főznek. Na jó, akkor ilyen következő. Tüzet gyújtani! Menjetek ide! Következő jelölt. Jön Jó napot! a neved, Robin vagyok. és mi? Honnan jöttél kitől? Hát az előző munkahelyem Batmannél volt, de kirúgott, mert annyira önző volt, hogy mindig ő akarta a dicsőséget learatni. Hát már majdnem fele is uralkodott a társadalom, de ki kellett rúgjam. Hát akkor elég merész vagy el. Én nagyon merész vagyok, mindent tudok csinálni. Feladatokhoz bátor vagy? Igen, az vagyok. Jó, hát akkor gyere, egyesüljünk és... Lehetnek a segítőt? Igen, ha legközelebb van segít adunk. Jó. Megyünk. Jó. Nem tetszik nekem ez a zaj, meg a tűz, úgyhogy elmegyek, és majd megmutatom, mi lesz itt. Gyere egy róka, kérsz enni? Artádnál a kislányások, menjenek csak, ha-ha! Nem? Segítségért vagyunk. Akkor segítsünk meg, menjünk feladatatlan a mentőcsónakra. Mi történt? Mit csináltak? Ellopták a kutyát. Ki volt az? Merre ment? Ki volt? Arra mentek az utána. Nem. Mit tetted? Pipa. Az ennivalót. Mi? Az ennivalójukat, vagy különben lesújtunk. Nem. Ma. Hogy kiderít. Van a zsebedben. Az a miénk. Takarodjatok innen. Itt van a... Hát köszönöm Az szépen, étel amiért hagyma. segítettetek. Vendégül a titeket. Köszönjük szépen, elfogadjuk. És ha máskor is kell segítség, szívesen segítünk. Na, és jól laktunk. Ennyi volt a történet. Ja,